Azt érzed magadon, hogy fáradt vagy feledékeny vagy? Esetleg furcsa érzésed van, mintha valahogy máshogy éreznéd magad? Hajlamos lehetsz rá, hogy ezeket az érzéseket a stressznek vagy alváshiánynak tulajdonítod, de mi lenne, ha azt mondanám, hogy ezek a jelek egy csendes probléma tünetei lehetnek, amely milliókat érint világszerte? Készülj fel, mert amit most megtudsz, az nem csak a saját, de akár környezeted életét is megváltoztathatja. A szervezeted számára a B12 vitamin létfontosságú a kritikus funkciókban, mint például a vörösvértestek termelése, az agy egészségének megőrzése és akár a DNS szintézis is. Ha nem juttatsz be elegendő B12-t, ezek a rendszerek fokozatosan felmondják a szolgálatot, amiket gyakran finom jelek formájában kommunikál a testünk. Most felfedjük a 7 meglepő jelet, amit a tested jelez, amikor súlyosan hiányzik belőle a B12, beleértve néhány különösen furcsa tünetet, amire gyakran még az orvosok sem gondolnak. Ezek a figyelmeztető jelek különösen fontosak lehetnek 50 év felettiek vagy bizonyos egészségügyi állapotokkal élők számára, de bárki érintett lehet. Vágjunk is bele, lássuk a B12 vitamin hiányának 7 furcsa tünetét. Első. Fáradtság és gyengeség. Képzeld el, hogy nehezedre esik kikelni az ágyból, egész nap ásítasz, és még akkor is fáradtnak érzed magad, miután egész éjszaka jól aludtál. Ha az elmondottak igazak rád, úgy nagy valószínűséggel többről beszélünk, mint egyszerű fáradtság. A B12 vitamin hiánya gyakran mutatkozik tartós kimerültségben és gyengeségben, amelyek a leggyakoribb és legelső tünetek közé tartoznak. Ennek az oka, hogy a szervezetednek B12-re van szüksége a vörösvértestek képzéséhez, amelyek oxigént szállítanak a szerveidhez. Ha nem juttatsz be elég B12-t, a szervezeted nem tud elég egészséges vörösvértestet előállítani, így az izmaid és szöveteid nem kapnak elég oxigént, még akkor sem, ha eleget pihensz. Az elmondottak miatt fáradtnak, levertnek, gyengének és zavartnak érezheted magad. Ha gyakran érzed magad fáradtnak vagy gyengének ok nélkül, és az életmódváltások vagy az alvás módosítása nem segít, érdemes ellenőrizni a B12 szintedet. Második. Hangulatváltozások. A B12 vitamin szintje szorosan összefügg a hangulatoddal és mentális jólléteddel. Meglepő lehet, de a B12 hiánya csendben hangulatingadozásokat, szorongást vagy akár depressziót is okozhat. Sokan nem tudják, de a krónikus B12 hiány hirtelen hangulati változásokat idézhet elő. Ennek fő oka, hogy a B12 szükséges az olyan fontos agyi kémiai anyagok előállításához, mint például a szerotonin, amelyeket gyakran boldogsághormonként emlegetnek. Amikor a B12 szintet csökken, a szervezeted kevésbé képes szerotonint termelni, ami miatt idegesebb, ingerlékenyebb vagy szomorúbb lehetsz, mint általában. Pontosan az elmondottak miatt mentális állapotod jelentősen javulhat egyszerű étrendváltoztatással vagy B12 kiegészítő szedésével. Harmadik. Sápadt vagy sárgás bőr. A bőröd sokat elárul az egészségedről, a B12 vitamin hiányának pedig egyik árulkodó jele lehet, ha bőröd sápadttá, esetleg sárgás árnyalatúvá válik. Ezek tipikusan olyan jelzések, amelyeket a tested azért küld, mert valami nincs rendben. Ha nincs elég B12 a szervezetedben, nehezebben tud egészséges vörösvértesteket termelni. Ezek a vörösvértestek pedig túl gyorsan lebomlanak, és bilirubin nevű pigment szabadul fel, ami sárgaságot okoz. Ez a pigment ugyanaz, amit a csecsemők sárgaságában vagy a máj problémák esetén láthatunk. Ha B12 hiányod van, a vörösvértestek korai szétesése a probléma oka, nem pedig a máj állapota. Ezért gyakran tévesen diagnosztizálják máj problémaként, pedig valójában a szervezeted B12 szükségletét jelezheti a sárgás, sápadt bőr. Negyedik. Nyelvgyulladás és szájfájdalom. A nyelvgyulladás és a szájfájdalma szintén olyan tünetegyüttes, ami a B12 vitamin hiányát jelezheti a testedben. Ez az egyik legszembetűnőbb tünet a B12 hiány esetén. Egy egészséges nyelv általában rózsaszín, sima és apró ízlelőbimbók borítják. Ha nem viszel be elég B12-t, az befolyásolhatja a vörösvértestek képződését, ami nyelvi gyulladáshoz vezethet.
A nyelved piros és duzzadt, vagy akár sima és fénylő lehet, azonban ez ritka. De nem csak a kinézet számít. A gyulladás érzékenységet, fájdalmat és kellemetlenséget okozhat, ami megnehezítheti az evést, ivást vagy a beszédet. Emellett a B12 hiánya kisebb, fájdalmas aftákat is okozhat, amelyek a száj belső oldalán, az ajkakon vagy a nyelv alatt jelenhetnek meg. Nem utolsó sorban a B12 fontos a szájnyálkahártya egészségének fenntartásában, ha pedig nincs elég B12, úgy bizonyos szövetek nem tudják megőrizni szerkezetüket és működésüket, ami fájdalmat okozhat. 5. Láb vagy kézbizsergés. Volt már olyan érzésed, mintha több ezer apró tű szurkálna a kezedben vagy lábadban? Ez igen kellemetlen, zavaró érzés. Azonban ez az érzés nem véletlen. Egy gyakori jele lehet, hogy B12 hiánnyal küzdesz. Ennek oka, hogy a B12 befolyásolja az idegrendszer működését. Többek között segít megőrizni a mielin hüvelyt, ami az idegek védőburka. Ez a burkolat hasonló az elektromos vezetékek szigeteléséhez. Izolációt biztosít az idegek számára, hogy az idegimpulzusok zökkenőmentesen és hatékonyan haladjanak. De ha nem juttatsz be elég B12-t, ez a védőréteg elkezdhet lebomlani. Ahogy ez megtörténik, úgy az idegeid nem tudnak megfelelően működni, és furcsa érzéseket tapasztalhatsz, mint a bizsergés, érzésvesztés vagy égő érzés, különösen a kezeidben és lábaidban. Ha a B12 hiányt nem kezelik, a tünetek súlyosbodhatnak, és hatással lehetnek az egyensúlyodra, koordinációdra és a járásodra is. Nem utolsó sorban a B12 hiánya károsíthatja a perifériás idegeket, ami megnehezítheti az olyan egyszerű mozgásokat is, mint a séta vagy a futás. Súlyos esetben a láb és végtag érzéketlenné, gyengévé válhat, és nem tudod megtartani a testsúlyodat, a reflexeid pedig károsodhatnak. 6. Szabálytalan szívverés. A B12 hiánya gyors szívverést, azaz takikardiát is okozhat. Továbbá a vérszegénység tünetei közé tartozik még a szédülés, fáradtság, étvágytalanság és szívdobogás érzés. Ha a szíved szabálytalanul ver, az nagyon ijesztő lehet. Sok ember azonnal szívrohamra gyanakszik, ami könnyen pánikrohamba csap át. A B12 hiányos vérszegénység közvetlenül kapcsolódik a szívritmus zavarához. Ha alacsony a szinted, az idő múlásával károsodhatnak a szívizmaid, és megnőhet a szív mérete. Ezért fontos, hogy növeld a B12 bevitelt, így hozzájárulva szíved egészségéhez. 7. Feledékenység és koncentrációs nehézségek. A B12 alacsony szintje hozzájárulhat a depresszióhoz, és fontos szerepet játszik a kognitív fejlődésben és a memória kialakításában. A B12 hiánya többek között olyan tüneteket okozhat, mint a memóriazavar, dezorientáció és demencia. Nagyon fontos megértened, hogy a feledékenység vagy a memóriazavar nem csak az életkor velejárója, hanem lehet a vitaminhiány jele is. A B12 elengedhetetlen az agyi funkciók fenntartásához, mivel segíti az idegsejtek védőburkának kialakítását, így biztosítva, hogy az idegimpulzusok erősek és tiszták maradjanak. Emellett támogatja az idegsejtek egészségét. Amikor a B12 szintje túl alacsony, az agysejtekkel való kommunikáció nehézkessé válik, ami agyi homályhoz, feledékenységhez és az észlelés zavaraihoz vezethet. Egyes kutatások szerint a B12 hiánya lehet a demencia egyik fő oka az időseknél, mivel memóriavesztést és más demenciával kapcsolatos tüneteket okozhat. Bár könnyű azt hinni, hogy ez a természetes öregedés része, azonban ennek a vitaminnak a hiánya minden korosztályban előfordulhat. Az igaz, hogy különösen az időseknél gyakori, de bárkinél kialakulhat, különösen ha vegán vagy vegetáriánus vagy bizonyos alapbetegségekkel rendelkezel, illetve gyógyszereket szedsz. Most, hogy áttekintettük a B12 vitamin hiányának 7 árulkodó tünetét, érdemes lehet néhány szót ejteni arról is, hogy hogyan előzhetjük meg hiányának kialakulását. Ez a feladat egyszerűbb, mint gondolnád.
Először is éves szinten ellenőriztesd a B12 szintedet. Másodszor fogyasz olyan ételeket, amelyek gazdagok B12-ben, például soványhúsok, halak, valamint a tojás, kiváló módja annak, hogy egészséges szinten tartsd a B12-t a szervezetedben. Ha esetleg valami újat keresel, úgy próbáld ki a májat, ami az egyik legjobb természetes B12 forrás. Ha pedig vegán vagy vegetáriánus vagy, úgy különösen fontos figyelni a B12 fogyasztásodra, mert főként állati termékekben található meg ez az értékes vitamin. Te odafigyelsz a B12 vitamin pótlására? Ha igen, hogyan gondoskodsz róla? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tanulságosnak találtad videónkat, úgy iratkozz fel csatornánkra, lájkolj minket és tekintsd meg korábbi tartalmainkat is. Köszönjük megtekintésed, és jó egészséget kívánunk!